Sziasztok! Én Darina vagyok, és itt van a barátnőm Maja. Sziasztok! És most videózni fogunk Mesteremcét, és Hunger Games-ézni is fogunk, és remélem tetszeni fog. Várjál, a gépet. Gyorsan az egeret bedugom. De addig rákontítok. Ez így eddig tiszta értékes. És szerintem biztos ismeritek a Mesteremcét. Szerintem nagyon jó. Ki nem? Ja. És akkor majd leszünk több játékosba is, meg egy játékosba is. Hoppá. Remélem gyorsan betölt. Zavar? Mi? A telefon is zavar? Dehogy. Jó. Ja, és ameddig betölt, addig mutatok nektek egy könyvet. Hogy ez egy Minecraft, ez egy Ez egy Minecraft, ez nem Minecraft. és ez egy egyedülálló vagy felolvasom, ami ide van írva, ami így van írva. Egyedül vagy egy titkozatos új világban, ahol mindenféle veszélyes leselkednek rád. Már csak néhány perced maradt, hogy élelmet és menedéket találj, mielőtt leszáll az éj, és előjönnek a szörnyek. Mihez kezdesz? Na igen, ez egy nagyon jó kérdés, és amúgy ezt a könyvet a Alexandra, ott a Vasmű úton lehet megvenni a könyvesboltban. Meg a Tesco. Igen. Menjünk a többen, de frissítünk. És akkor megyünk a 15-ösre. Wow, mi van itt? Jaj, hát szóval ez. Na igen. Jaj, már mekkora tömeg van, komolyan mondom. Úristen, mennyien vannak. Bár itt van a na mindegy. Na hát. Oda menjünk. Hey! Nem lehet ide. De lehet. Kamerának. Igen. Egy játékosan, ami én vagyok éppen. Nem, ő is. És hát... Ó! Szóval már 4-en vagyunk, szuper, nagyon jó. Gyorsan felméretelje. Az 5 játékos kell már csak a kezdésig. Kérdezték ki szövi, hát én szövizni fogok meg. Jaj, de jó, 30 másodperc. Mindenki. De nem mindenki, vagy 13 vagytok. Így tartod.
Hát én inkább... Ó! Nem, már oda fognak menni. Vakfit. Ott is egy láda, ott is egy láda. Jaj. Mi? Miért ha... Aj, ketten kiléptek. De nem már. Írtam, hogy ne lépjetek ki, mert... Hoppa. Ne lépjenek ki, mert az nem lenne jó. Aj, már csak 5 kéne. Most már 4. Oh! Ja nem, most már 5. Meg kiléptek. Négy. Jaj, nem már. Na hát én akkor... Na, akkor itt egy vágás, és majd ha elindul, akkor. Várjál, Várj, elindult. Már kell Majd számolni. 15-nél jönnek itt. Ja, Itt oké. vagyunk. És egy, és most. Haha. Kicsit agadozik a laptopom, de hát nem tudok mit csinálni, ez van. Annyira, igen, sokan jönnek erre. Hát próbálok kardot szerezni valahogy, de nem hinném, hogy sikerülne. Jaj, már valakit megöltek. Ah! Ennyit az életnek. Na, látjátok, ez egy bunkóság. Hát bocsánat, így beszélek. De ez annyira idegesítő.